A hosszú út. Korán indul a vonat. Az állomás még csendes. Kevesen várnak itt. A peron hideg most. Lassan érkezik a szerelvény. Felszállok az első ajtón. Leülök az ablak mellé. Figyelem a tájat. Falvak tűnnek el. Mezők váltják egymást. Nem sietek sehová. Az út most fontos. Egy régi fénykép. Találok egy fényképet. Régi dobozban volt. Por van rajta. Lassan letörlöm róla. Ismerős arcokat látok. Fiatalok voltunk akkor. Mosolygunk a képen. Más volt minden. Az idő gyorsan telt. Sok minden megváltozott. De az emlék él. Csendben nézem tovább.